Rádió, a tiszta magyar hang. Kedves hallgatóink, hölgyeim és uraim! Csubakka vagyok. A Szent Korona Rádió honlapján olvasható nyugati levél szerzője. A következő percekben legfrissebb írásom hangos változatát fogják hallani. Fogadják olyan szeretettel, mint ahogy írtam. A király visszatér trónjára. Új írásom címe Matrix, alapok és belemagyarázások. 3,5 rész. Ember tervez, Isten végez. Én például úgy terveztem, hogy ez lesz az utolsó Matrixról szóló írásom. Hiszen nem szólhat az életem, a gondolkodásom, mindenem csak is kizárólag egy filmről. De amikor elkészült a befejező rész, rájöttem, mindaz, amit leírtam, érthetetlen. Belemagyarázás, ahogy egy kommentelő írta. Na, éppen ezt nem szeretném. Csak leszedegetni, lecsipkedni a commerce hollywoodi sablonokat, hogy láthatóvá váljon, van-e a film mögött valódi gondolat. Én ugyan értem, de amíg nem fogalmazom meg pontosan, esélyem sincs, hogy másnak is átadjam azt a magánélményemet, amit a trilógia jelentett. Mármint számomra, és én ezt szerettem volna jegyzetemmel elérni, hogy ne csak számomra legyen jelentése. A megjegyzést olvasva rájöttem ugyanis, hogy mindent újra kell fogalmaznom, és az elejéről kell kezdenem újra az írást. Mert nagylelkűen átugrottam olyan alapvetéseket, amelyek bár számomra teljesen egyértelműek, viszont amelyek nélkül az esetleg érdeklődő olvasó számára az egésznek nincs semmi értelme. És az csak egy baráti kvaterkázás szellemi színvonalával lesz azonos, mármint az 5. pohár egerszoláti rizling kollektív és ernyedetlenül lelkes elfogyasztását követően. Szellemi alapozás nélkül nyájas olvasóm tényleg csak belemagyarázásként vélekedhet gondolataimról, s nem szellemi kalandként, amelynek én magam szántam volna azt. De fel a fejjel, semmi remény, irány az ég alja, végső csapást mérünk a döntő győzelemre, ahogy egy barátom szokta volt fogalmazni, több általános érvényű képzavar összekombinálásával. Menjünk hát vissza méghozzá a legelejére, a legelőre. Hisz a film is így kezdődik a nyitó csihipuhi után. Ugye emlékszünk a második jelenetre, a 12. képre. Neo felébred a számítógép előtt, valaki azt üzente neki: kövesd a fehér nyulat. S ha már szóba került a fehér nyúl, mindenkinek be kell ugrania Lewis Carroll a később még többször így-úgy előkerülő Alice Csodaországban című könyvének emléke, amelyben a történet úgy kezdődik, hogy Alice beleesik a nyúl üregébe. Azon most ne döbbenjünk meg, hogy a viktoriánus írónőnek semmi köze Amerikához. Az együgyű aggyal gondolkodó átlag amerikai számára, ha valami angolul van, az neki már a saját kultúrája része, és nem hajlandó észrevenni a tényt, hogy nem létezik amerikai misztikus, spirituális irodalom, Lehman Frank Baum, Edgar Allan Poe vagy Jim Morrison kivételével. Hiába a miszticizmushoz egy elem mindenképpen szükséges. Az idő. Az meg ugye Amerikának nem volt eddig, szerény 234 éves történelmében. Így fordulhat elő, hogy a hatalmas és máshol legyőzhetetlen USA azt teszi, amit minden kultúrhiányos állam tenne, kölcsönvesz, lenyúl, kollektivizál. Ha kell, akár az irodalomból. Nem ide tartozik, csak megemlítem. Olyan ez, mint a ma annyira divatossá vált, s számomra annyira visszataszító vámpírmánia, ami egyértelműen az erdélyi havasokból származik, ezt mégsem tudja az Ave Rage Joe. S Neo megriad egy kopogástól. Kiderül, hogy egy társaság áll szegényes szobája ajtajában. Olyan előre megbeszélt dolgot kérnek tőle, ami egy kis adathordozón elfér. Csak sejtjük, hogy ez valami számítógépes kalózkodáshoz kell valakinek. A férfi, aki megveszi, teljesen érdektelen, s bár elhangzik a neve, Choi, mégis maximálisan felejthető a figura, annak ellenére, hogy ő nevezi először Neót megváltónak, személyes Jézus Krisztusomnak, ja, és meszkalin fogyasztónak, ami szárnyakat ad. Fontosabb, aki mellette áll, a barátnője, akit Düzsurnak hívnak. Ő a hírnök. Az ő bal vállán jelenik meg a fehér nyúl, mármint egy tetoválás formájában. Hogy a fehér nyulat Düzsurt követhesse Neo, seftelnie kellett Choyjal, és az üzlet hordozóját el kellett rejtenie valamennyire, hogy legalább ne legyen szem előtt, már ha valaki egy szemfüleske keresné.
Így Neo Jean Baudrillard Simulacre and Simulation című könyvéből preparált rejtekhelyről veszi elő a floppit. A pályája legelején marxistaként indult francia filozófus 1981-ben írt munkáját. Simulacre et simulation, színlelés és szimuláció, simulacrum és képmutatás vették alapul a trilógiát készítő Wachowski testvérek. Bolyár haláláig fenntartotta azt a véleményét, hogy a filmnek nem sok köze van az ő gondolataihoz, mert a Matrix mondandója inkább torzítja az ő eszméit, mint ábrázolná. Azonban mégis tény, hogy az idézet és a képbeliségében is megjelenő munkája szellemiségét tekintve letagadhatatlanul inspirálta a forgatókönyvírókat. Nem a témához tartozik, csak megjegyzem, hogy ahol kinyílik a könyv Neo kezében, az a mű utolsó fejezete, amely az On Nihilism címet viseli, és igencsak sajnálnám, ha kiderülne, hogy Neo az álcázás kedvéért a könyv utolsó 6 oldalát kitépte volna. Remélem, a floppik után megvannak a hiányzó oldalak, és nem egy kultúrbarbárral van dolgunk. Biztosan így van, így kell lennie. Baudrillard fogalmazta meg fenti munkájában a hiperrealitás fogalmát, amelyet a szimulákrumokkal kapcsolatosan dolgozott ki. Ez a fogalom nála viszont nem a legvalóságosabb valóság, hanem ez is egy kivetülés, a spektákulum egy fajtája, amelyben élünk. Egy olyan valóság, amelynek valótlanságáról nincs tudomásunk, szemben a virtuális valósággal, amelyről viszont tudhatjuk, hogy nem a valóság. Úgy gondolja, hogy a valóság elemei és annak megjelenései a fogyasztói, a pop és médiakultúrákban, avagy szebben és kritikusabban fogalmazva a spektákulum társadalmában elválaszthatatlanul összekeveredtek. Már nem vagyunk tudomásában annak a ténynek, hogy nem a valóságban, hanem egy mesterségesen gerjesztett, ám mégis mindannyiunk által elfogadott kollektív pszichózisban élünk. Így igaz lesz a virtuális és a hiperrealitás, csak mert azt igaznak és létezőnek kiáltjuk ki. Amit a média és a popkultúra igaznak állít be, azt már meg sem kérdőjelezzük. Baudrillard tovább gondolja szellemi előfutára Jorge Luis Borges térkép hasonlatát, aki úgy fogalmazott, hogy földünk, országunk és városunk elhasználódott térképén élünk. Egy olyan térképen, amelyet nem tudunk már megkülönböztetni a képzett valóságtól, mint Disneyland. Bár tudjuk, hogy mindaz, amit látunk, nem valóságos, mégis valóságosnak akarjuk azt elfogadni. Baudrillard filozófiáját részletesebben nem kívánva elemezni, azt azért már minden bizonnyal láthatja minden a kérdés iránt érdeklődő, hogy nézeteiben Platón híres barlang hasonlata is megjelenik. Hol van már filozófiájában a korábban általa hirdetett marxista materializmus? Visszatalált idealista gyökereihez. Hiába. Lehet, hogy igaza van azoknak, akik azt mondják, mindannyian materialistáknak születünk, csak vannak, akik tovább képzik magukat. Persze ez csak vicc. Vagy mégsem. Ezt a gondolatmenetet fogalmazták filmre, természetesen, nem teljesen autentikusan a Wachowski testvérek, és ezért nem fogadta el Matrixos apaságát Baudrillard, ahogy azt korábban említettem. Hasonló bár az alkotók gondolkodása, de az mégsem pontosan ugyanaz. Még akkor is, ha a híres keresési jelenetben Neo bele is nyúl a tükörbe, amely elborítja, s majdnem megöli, mielőtt Morpheus és csapata meg nem találja fizikai testét a keltetőben. S ha már a tükröt említettem, kinek ne jutna eszébe azonnal Sirák fia, aki ezt mondja. Rokonságban van a tükör és az álom. Az arcnak képmása áll szemben az arccal. Vagy az új szövetséget jobban ismerők számára talán Szent Pál szavai ismerősebbek. Ma még csak tükörben, homályosan látunk, akkor majd színről színre. Most még csak töredékes a tudásom, akkor majd úgy ismerek mindent, ahogy most engem ismernek. De ne felejtsük el Augustinus mondatait sem. A tükör, amelyen át Istent látjuk, mi magunk vagyunk, az egyetemes emberi természet. Már csak az a kérdés, látjuk-e a tükröt? Vagy megfolyt a fénye, elkápráztat-e minket egy eszköz csillogása? És hogy mit is tekintünk valóságnak? Máshogy fogalmazva, realitásnak, hiperrealitásnak, vagy virtuális valóságnak?
ugye? Platónnak barlang, a Bibliának tükör, Baudrillardnak hiper és virtuális valóság, a Wachowski testvéreknek pedig mindez turmixban. Kommercizálva, hollywoodizálva, Disneyesítve. Mégis ugyanazt a jelenséget szeretnék mindannyian megfogalmazni. De természetesen a Matrix már eladhatóan, nézhetően, szórakoztatóan. Jól szórakoztunk? Jó képe ennek magának a filmnek az a jelenete, amikor Neo előveszi az első részben Baudrillard Simulacre and Simulation című munkáját, ám amikor kinyitjuk a címlap mögött, összegumizott dollárkötegek és floppik vannak. A valóság úgy viszonyul a Matrix valóságához, mint Neo könyve a mágneses adathordozókhoz. Így leszünk mindannyian, ahogy a francia mondja a Hell Night Clubban, Serafra a harmadik részben, L'ange sans ses ailes. Angyal szárnyak nélkül. Ezzel a telefonos segítséggel talán mi is jobban megértjük majd az elkövetkező gondolatokat. Talán. És talán nem érezzük azokat belemagyarázásnak, vagy meddő filozófálgatásnak. És most már talán tényleg jöhet Trianon és a magyarok kérdése, meg a Matrix összefüggése. Ja, igen, és még mielőtt elfelejtem, a World Trade Center, ha valami fontos gondolat még közben nem jön. Kedves hallgatóink, hölgyeim és uraim! Az elmúlt percekben a Nyugati Levél jegyzet legfrissebbikét hallották. Az előzőekkel együtt ez is megtalálható írásos formában a blogok között, hanganyagként a letöltéseken belül. Isten áldja Önöket, Isten áldja Magyarországot. Hallgassák továbbra is a Szent Korona Rádiót, a tiszta magyar hang hullámhosszát. A királyért, a hazáért! Szent Korona Rádió, a tiszta magyar hang.